A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Folytatjuk a múlt héten elkezdett gondolatmenetet. Szűcs Roberttel együtt köszöntjük a nézőket. Dombóvári Gábor vagyok. Tehát megbeszéltük, hogy Déniken mi mindent vitt véghez, és mi mindent szeretett volna még véghez vinni, de hát a hivatalos tudomány nem mindig állt az ő pártján. De minden esetre az amerikai földrész iránt írtozatosan nagy érdeklődést mutogatott, és már bocsánat a kifejezését, már a mutogatottért. És ezt folytatjuk most, amennyiben még egyszer egy mondatban, mert ugye egy újszülöttnek minden vicc újja, hogy mondani szokták, megvilágított, hogy tulajdonképpen a paleoasztronautika, így magyarra fordítva mit jelent? Igen, 60-as években egy Erik von Däniken nevű úr úgy gondolta, hogy a prehistorikus időkben ős idegenek jöttek el ide a Földre, őket elnevezte ősasztronautáknak, és ebből lett a paleoasztronautika kifejezés, ami lefordítva egyébként ős űrhajósokat jelent, és ő attól a pillanattól kezdve meg volt róla győződve, hogy a Föld nevű bolygóra folyamatosan érkeztek prehisztorikus időkben, sőt a későbbi időszakban is földön kívüli idegen lények. Na most ő megvizsgálta az összes általa, vagy abban az időben felelhető észak-amerikai, közép-amerikai, dél-amerikai leleteket, hát Európáról nem is beszélve, és egy picit visszautalva a múltkori adásra, amikor is a piramisoktól kezdve nagyon sok érdekes dologról beszéltünk, mi az, ami még ma szóba jön, nem csak Ezékiel űrhajója, hanem? Hát több dolog, hogyha egy tartalmi összefoglalót válsz, akkor foglalkozunk a hopi indiánokkal. Megint utalás az előző adásra, ami a legelső részsel, amikor a kargó kultúráról volt szó, hogy megint olyan dolgokat mutatunk be ebben a műsorban, amelyekben Däniken felfedezte, hogy azok a bizonyos népek milyen módon őrizték meg a kultúrájukban azokat az ősi emlékeket, és tényleg esetleg visszautalni a történelmi korokra, amelyek azt bizonyítják, hogy ide űrhajósok jártak ide. Aztán Észak-Amerikából lemegyünk egy kicsikét délebre, megyünk, eljutunk Mexikóig, ott megnézzük Teotihuacánnak a piramis együttesét és az ott levő fantasztikus várost, majd még tovább megyünk, lemegyünk Nazca fennségig, megnézzük a Nazca vonalakat, majd innen átruccanunk Egyiptomba, ott most nem a piramisokkal fogok foglalkozni, még sokkal érdekesebb, amit Gábor olyan nagyon sokat, tehát ez Ezékiel űrhajói, ezek egy fantasztikusan lenyűgöző téma, és onnan még elmegyünk egy kicsikét keletre, eljutunk Indiába, és Indiába pedig megnézzük a vimánákat, az égben lebegő városokat, ami egyébként tényleg lenyűgöző, tényleg fantasztikus. Gabi, komolyan mondom, ebből az egészből, amikor én megismertem a Dänikennek a munkásságát, ez nyűgözött le, tehát hogy megláttam azokat, elolvastam azokat a leírásokat. Tehát ennél plasztikusabban egy űrháborút, egy égben lebegő űrvárost, egy űrállomást, űrhajókat, idegen lényeket sehol nem lehet leírni. Ez biztos, hogy nem a saját kultúrájukból vették. De ugorjunk vissza, mert hogy Amerikában szeretnék kezdeni. Mert nem sokára már én hallom a lovak dobogását, hogy jönnek a hopi indiánok. Valami még fontos, vagy pedig jöhetnek az indiánok? Jöhetnek az indiánok. Igen, a hopi indiánoknál egyébként az az érdekes, hogy Észak-Amerika hopi indiánok, egy kis törzsről van szó egyébként. Az egyik műsorban már említettük őket, hogy pontosan tudják, most nem akarok, ez bár csak így illik idézni, de mint 4632-en vannak, mint egy rezervátumban élnek, tökéletesen népszámlálás keretében összeszámlálták őket, és ők hihetetlen dolgokat őriztek meg abban a térségben az ő kultúrájukban. Az a nagyon-nagyon érdekes, hogy az ő kultúrájukban találtak olyan nyomokat, és néhány adással ezelőtt, amikor a magyarságnak a 20.000 éves történelme volt szó, akkor is utaltunk rájuk, hogy Észak-Amerikában az indiánoknál olyan dolgokat találtak meg, amik szintén arra utaltak, hogy ott a magyarok valóban eljutottak oda, pontosabban a magyarok őseinél és abban nagyon-nagyon távoli múltba visszanyúló őstörténeteknél találtak olyan utalásokat, amik a hopi indiánoknak a mítoszaiban, legendáiban szerepel.
Igen, Gábor, már is. Nem, csak eszembe jutott, akkor most a hungarindiánokról van szó. Ez most nem a hungarindián, nem. Ez egy nagyon érdekes név, Gabi. Önmagában az a tény, hogy őnekik a legendájukban olyan idegen lényekről szóló történetek szerepelnek. Tehát ők is idegen, ősi civilizációkról beszélnek, égből érkezett, ők már nem is istenekről. És a Denikennek is egyébként ezt fogta meg igazából, amikor nem ősi istenekről volt, mert az ősi istenek az természetes minden nép vallásában, hitvilágában szerepeltek istenek. De ők majdnem úgy elnevezték, tehát hogy ezek ősi látogatóknak nevezték emberek. Nem isten, azért tartották őket istenek, mert az égből érkeztek, de leírták, hogy ezek emberszerűek, leírták a járművekét, az ő följegyezték, hogy milyen járműveken érkeztek ide, sőt, azt is elmondták, hogy az ő jóslatékben szerepel egyébként a világ vége, ami ugyebár november... December? Nem, most november 23-a van, ja. Hát akkor december 24-ig már gyakorlatilag kevesebb, mint egy hónap van már hátra, és jön a... Hát akkor így akkor már, hogy a világ vége előtt világ vége, meg tudjuk mutatni. Na, és a hopi indiánoknak a beszámolóiban ez is szerepel. Tehát nekik is vannak olyan számításaik, amiről azt állítják, hogy ezeket az információkat ők egy égből érkezett istenektől kapták meg. Nézzük. Tessék. Észak-Amerikában, Arizonában élnek a hopi indiánok. A hopik egyébként nem állítják azt, amit sokszor hallunk, hogy őseik a Bering-szoroson keresztül érkeztek a jégbirodalmán át. A hopik egész mást mondanak. Őseiket Dél-Amerikából vezették felfelé Mexikó irányába, majd Közép-Amerikába, a mai Arizonába. Vezetőik az úgynevezett kacsinák voltak. A képen egy kacsinát látnak. A hopik szép színes képeken ábrázolták a kacsinákat. A turisták is vehetnek ilyen kacsina képeket, erre van egy csomó boltjuk. A kacsinák istenek és istenfiak voltak. Azt mondják, az űrből érkeztek, hogy új helyre vezessék a hopikat. Napjainkban is készülnek kacsina képek és kacsina babák, amilyen a képen is látható. A hopik őrzik ezeket az emlékeket, hogy a jövő nemzedékei számára sem merülhessen feledésbe mindaz, ami évezredekkel ezelőtt történt. Ezt nevezzük élő mitológiának. Hasonló ez a mi vallásainkhoz. Megőrzünk valamit, ami évszázadokkal vagy évezredekkel ezelőtt történt. Például a kereszténységben, vagy a még régebbi zsidó vallásban. Megőrzünk valamit egészen jelenkorunkig. Élő vallás és élő mitológia. Persze mondhatja valaki, ugyan már, ez csak véletlen, nem fontos. De van egy másik példám is. Az Amazonas felső vidékén él egy törzs, ezek a kajapó indiánok. Minden évben tartanak egy ünnepet. A legfőbb gyógyítójuk ilyenkor szalmaöltözékbe bújik. Egy botot fog a kezébe, amit a helyiek Bepnek neveznek. Előfordult, hogy amikor időnként ez az idegen a bottal az ég felé suhintott, mennydörgött, sőt villámlott, fák dőltek ki, de soha nem fordította a botot, ezt a fegyvert, ember ellen. A benszülöttek soha nem láthatták ezt az idegent. A teljes teste fedve volt, soha nem ismerték fel az arcát. Az idegen rövid idő alatt megtanulta a nyelvüket, és megtanította őket a földművelésre, a csillagászatra és a gyógyításra. Azt mondják, tőle hallottak a csillagrendszerekről is. Tőle hallottak olyan gyógyszerekről, amiket bizonyos növényekből kell kikeverni, például a gyulladások gyógyítására. És az idegen egyszer eltűnt, a közeli domb mögött, és figyelmeztette a benszülötteket, hogy ne kövessék, mert az élet veszélyes. Néhányan mégis megtették, füstöt és tüzet láttak, robajlott, rengett a föld, és az idegen eltűnt. De előzőleg megígérte a benszülötteknek, hogy valamikor a távoli jövőben visszatér. Hogy erről soha ne feledkezzenek meg, azóta minden évben megtartják az ünnepet, eljárják a táncot egykori égi tanítómesterük tiszteletére. A kacsinák sok ezer kilométerre északra a kajapoktól, ahol most vagyunk az Amazonasnál, ugyanúgy őrzik ezt a mitológiát egészen napjainkig,
és így ábrázolják égi tanítómesterüket. Természetesen nem tudhatják, hogy ez egy űrhajós öltözet. Azt sem tudták, hogy az idegen meg akarta óvni őket a vírusoktól, a baktériumoktól, vagy hogy a mi légkörünk, levegőnk idegen volt a számára. Tehát az öltözékét évezredek óta utánozzák, felelevenítik mind a mai napig. Két dolog jutott eszembe, az egyik az, hogy nem voltak túlöltözve az indián lányok, asszonyok, a másik pedig, hogy hát ez frankonec kafanderes pasi volt, akit ők ott ábrázolnak. Hát az elsőre azt mondanám, hogy ez lenne a normális egyébként, ez egy természeti nép, náluk ez a mesztelenség, ez nem erotikus és nem tudom milyen vonzat, hanem egyszerűen ez a természetes, így születtek meg, ők így élnek, mások előtt így vannak. Nálunk ezért egy kicsikét elrontottuk magunkat, kezdve a fügefa levéltől a különböző öltözékekig, és ez azért probléma, mert ezeknek az embereknek a világhoz való hozzáállás és más. A második kérdésre, hát ennél jobban ábrázolni ezt kafandert szerintem nagyon nehéz lenne egyébként, nem? Tehát az ő rendelkezésekre álló eszközeikkel, amit megcsináltak, pontosan leutánozták, megvolt a kellőképpen a vastagsága, a sisak a fején, a teljes öltözék tényleg azt jelképezte, hogy ez egy ősi űrhajós, és hogy ő elmondta, évezredeken keresztül megőrizték, áthagyományozták, és még most is itt van. Én olvastam egy ellenvéleményt, ami körülbelül azt tükrözte, hogy elképzelhető-e az, hogy néhány, mit tudom én, évtizeddel ezelőtt valaki már ott járt náluk, a mostani generáció előtt egy-két generációval, aki elmondta, hogy valószínűleg az égből jöttek, stb. Ez az egész mesét idézőjelben, és azóta viszont ők ezt magukénak vallják, és lehet, hogy nem is olyan évezredes történet ez, hanem valakitől hallották. Gábor, nagyon rossz színűlt, hogy meg kell mondani. Én ezt csak olvastam. Ilyet elmondani, és látom a szemed előtt, egyet is értesz vele. A szó sincs róla. Nem, ez egy tényleg ilyen érdekes dolog. Ezt először is nem most fedezték föl őket, és nem most ismerték meg ezeket a dolgokat, hanem ez évtizedekkel ezelőtt, vagy évszázadokon keresztül is ilyen volt. Amikor először elmentek hozzájuk, akkor nem voltak űrhajósok, és nem tudták megnézni az űrhajós öltözéket. Ez egyébként a hivatalos tudomány gyakorlatilag majdnem minden esetben előveszi ezt az ütőkártyát, amit most mondtam, hát, mert nagyon jól hangzik. Ördög ügyvédje, és ez tényleg jól hangzik. Azt kell mondani, hogy kérem szépen tessék megnézni, ez tulajdonképpen ez nem is erre hasonlít, vagy elképzelhető, hogy ekkor elmentek oda, és elmondták nekik ezt a dolgot. Csak az a baj, Gabi, hogy egy évszázaddal ezelőtt, két évszázaddal ezelőtt senki nem mondhatta el nekik, 50 évvel ezelőtt sem mondhatta ez a dolgokat, mert ezeket, amikről most beszélünk, és amiről nekik információk van, az csak mi most, 2012-ben, a 21. században tudjuk, erről még 50 évvel ezelőtt sem volt tudomása senkinek, tehát ez szerintem ezt az évrendszert ez így megdönni látszik. Mondhatom, hogy az egy provokatív kérdés volt. Igen, mondhatja, nagyon művész, hogy mondhatja. Na, szóval, de nem csak Észak-Amerikát ígértük itt a műsor elején a nézőknek, hanem egy kicsit délebbre is vándorolunk. Merre megyünk? Mexikóban, hát és a Mexikó szerintem az egyik ilyen lenyűgözőbb. Leglenyűgözőbb egyébként az ilyen emlékek terén. Hát meg a legkimondhatatlanabb szavak, nevek, elnevezések, városok vannak. Hát ez a Quetzalcoatl, meg Teotihuacán, meg ilyesmi. Volt egy pár, ami neked... Quetzalcoatl az a tollas kígyó. Az a tollas kígyó. Igen, és az unokáját hogy hívják? Vagyok? Nem tudom. Hát a kicsi Quetzalcoatl. És a másik a Teotihuacán. Hát az egy település, na ennek az az érdekessége. Én nekem egyébként 2008-ban volt szerencsém, hogy eljutottam ide, és Teotihuacántól Monte Albanon, Palenquin, Kabak, Uxmal, és keresztül eljutottam Csicsenyicáig, egy 2500 kilométeres ilyen útvonalon. Igen, a idegenzetünk csak Csöcsösicának hívta, igen, mert ez úgy jött ki a név. Nagyon érdekes egyébként, mert égbetörő hegyek között is Szerpentine vezettünk, egyetlen egy mázinkpont, Gabi. A sofőrünket úgy hívták, hogy Jesus. Most, hogyha valaki tudja, hogy a H betűt, ugyebár ők a J betűt állnak értik, ez Jézus volt, és a mexikói Jézus név hihetetlen módon elterjedt, és akkor a többi utatásunk a szívbajt kapott, akkor 80-at tepet lefelé a... Majd azt mondtam, gyerekek, no para, Jézus kezében vagyunk, hát akkor biztos, hogy nem lehet probléma. Na mindegy, tehát elmentem Teotihuacánba, volt olyan szerencsém, hogy sikerült is fölmásznom a nappiramisnak a tetejére, az az egyetlen piramis egyébként Mexikóban.
amelyre föl lehetett mászni. Milyen magas? 63 méter magas csak, de ez olyan röheg, ami, mert mondtam, hogy hát itt van a 149 méter magas Keosz piramis, arra mondjuk nem lehet fölmenni. Ó, mondom, hát ez a 63-ra fölmászni, ami ilyen a kamera felé, mondom, ilyen a lépcsője, ilyen az egész. Na most 2300 méter magasan van, mert ugye az ott van fönt, sokkal ritkább a levegő, én meg azt más vagyok, tehát és annak ellenére bőszer és lelkesen fölmásztam a tetejére. Na, ebbe az az érdekes, akkor mondanám neked két mondatban a tudományosmeredetet, hogy nem tudjuk, hogy ki csinálta, nem tudja, hogy miért csinálta, és nem tudja, hogy mikor csinálta. De ez most nem poén, nem. Értem. Tehát éppen ezért ezt a teotihuacánok csinálták, komolyan így nevezték, hogy ismeretlenek, így nevezték el. És ők fölépítettek egy gigantikus, hatalmas rendszert. Fölépítették a nappiramisát, ennek más a szöge, mint a Keosz piramisnak, de az alapzata majdnem 200 méter. 63 méter magas, fölépítették a Hold piramist, az kb. 45 méter magas, fölépítettek millió-millió kis piramist, és megépítették hosszába 3,2 km hosszan a Holdak útját. Ez körülbelül 50-60 méter széles, és különböző építmények sorakoznak, aminek a pontos rendeltetését nem tudják, hogy most ezek egyházi célt szolgáltak, tehát szentélyek voltak, vagy lakóházak, ez még egyértelműen nem derült ki. Egyébként ezt az egészet körülbelül 60 vagy 70 évvel ezelőtt tárták föl először, tehát teljes egészében, ami úgy, hogy van, hogy ránéztél, és azt mondtad, hogy ez egy táj, tehát ilyen kis dombokat, ez megint csak arra mutatják, hogy hány ilyen lehet még a földön. És ez volt az, amit egy másik műsorban említettem, amikor az Enrique nevezetű, nagyon mélyen vallásos idegenvezetőnk, akinek Indiávért csörkezett az erében, megkérdezte, hogy Enrique, szerinted ez a kifutófáj milyen célt szolgált, és azt mondta, hogy milyen célt szolgált, tehát itt szálltak le a földön kívülek. Mondom, hogy ez neked ez ilyen természetes, erre elmosodott, hogy miért? Hát most miért kellett én csodálkozni? Persze, hát itt nézd meg, nyíl egyenes vonal, 3,2 km, aztán tökéletesen megfelelő, hogy leszálljanak. Mondom, jó, ez a hozzáállás. Na most azon a részen, tehát ott a környékén egyébként, még megszámlálhatatlan sok ilyen romot tártak föl. Annyit megállapítottak erről a piramisról, hogy nem azon az elven épült, tehát nem úgy rakták össze a köveket, van egy föld alapja, nem azon az alapon épült, ahogy a Keosz piramis. Igen. És amikor én megláttam, az én szubjektív megélésem az volt, hogy megálltam, és azt mondtam, hogy számomra ez egy olyan bizonyíték volt, hogy létezett egykoron egy ősi civilizáció, amely eljutott ide a földre, átadta a tudását, nevezzük ezt, hogy legyenek atlantisziak, hogy ez a mindenki által ismert. A civilizáció elpusztult, de ők elmentek innen, lehet, hogy azelőtt mentek, mielőtt ez elpusztult volna. Az átadás tudás volt néhány túlélő, akik eljutottak minden földrészre, és az ő áthozott tudásuk alapján a rendelkezésre álló eszközökkel megpróbálták utánozni ezeket a piramisokat, és ezért épülhettek föl a világ minden táján. Mexikóban egyébként a Google Earth segítségével, remélem ezt ki lehet mondani, mert ez egy ismert kereső, de annak a segítségével, mert rengeteg amatőr kutató dolgozik, valami most nem akarok, lehet elmondani, hogy 20 ezer romot találtak, már erről beszéltünk az őserdőben, elképesztő mennyiségű van, és az a döbbenetes, hogy ezeknek a romoknak a nagy részét nem tárták föl, és azt sem tudjuk, hogy ezeknek a romoknak a belsejében hány olyan eszköz, valami fajta emlék marad, ami végre egyértelmű bizonyíték lenne arra, hogy itt jártak az idegenek. Na nézzük akkor meg ezt is röviden. Körülbelül 40 kilométerre Mexikó város peremétől egy ősrégi város található. A neve Teotihuacán. Senki nem tudja, ki építette Teotihuacánt, de biztos, hogy nem az aztékok, biztos, hogy nem a maják, és nem is a toltékok. Mivel nem tudjuk, hogy ki volt az építtető, ezért hívják Teotihuacánnak, alapítói pedig a Teotihuacánok. Fő tengelyét egy nyílegyenes utca képezi észak-déli tájolással. Ennek az egyenes szakasznak a jobb és a bal oldalán építmények álltak, többségében piramisok. Teotihuacán romvárossal kapcsolatban is rengeteg különböző elmélet született, de közülük az egyik vitathatatlan. A nagy építmények elhelyezkedése az észak-déli tengely mentén ugyancsak a naprendszer kicsinyített modellje. Hogy lehetséges ez?
A kőkorszaki emberek, akik ezt a várost építették, semmit sem tudhattak az Uránuszról, a Neptunuszról, és különösen a távoli Plutóról. Hogy lehet, hogy az épületeiket egymástól olyan távolságokban állítják fel, amelyek megfelelnek a naprendszer bolygói közötti távolságoknak? Megint egy véletlen lenne, ahogy Stonehenge-nél is. Lehet, akkor már kettőről tudunk. Tetted Monte Albánt is. Erről mit kell tudnunk? Hát az, hogy részben már ennek a településnek a kialakulásáról, ez egy hegy egyébként, egy misztikus, egy kultikus hely, de ha valaki ránézne a térképre, egyébként Mexikó térképére, és szerintem az átlagembernek első például biztos nem fog eszébe jutni, nem talál nagy folyókat. Az összes ősi civilizáció hol alakult ki? Hát a folyó mellett, mert kellett hozzá víz, így van, tehát kellett hozzá víz, Mezopotámiában is, Tigris, Eufrates, mindenhol kellett hozzá a víz. És a Duna azért, ne feledkezzünk el a Dunáról természetesen. Na, de ők rájöttek arra, hogy Mexikó területén található több száz, vagy inkább több ezer gigantikus víznyelő, ezek hatalmas olyan, ami édes vizet tárolnak, földalatti helyek, és ahol ők ezeket a víznyelőket megtalálták, vagy valaki esetleg ráirányította a figyelmüket, hogy nyugodtan építhettek civilizációt, fölépíthettek egy város, mert elegendő ivóvíz áll majd rendelkezésre, azokon a helyen építették meg. Monte Albánnak az az egyetlen lényege, amikor ott voltunk, akkor egyébként én mindig viszek magammal videokamerát, a párom fényképezőgépet. Én kamerával, ő fényképezőgép, egy UFO-t megörökítettünk egyébként Montálban fölött. Tehát ott van rajta a felvételen. Hát megnézzük az interneten is. Megnézzük az egyik műsorban, tényleg ott van rajta. És több felvételen és több fényképfelvételen is ott van, és látszik a videó felvételen is. Tehát mozgókép formájában is megvan, és állókép formájában is megvan. Íme, bocsánat, kedves nézők, egy ember velem szemben, Szűcs Robert, aki látott UFO-t. Ez jó, ez az elnevezés. Aki már lát, ezt majd megtanuljuk a rövidítését, igen, hogy ezt hogy kell mondani. Na, és ez volt az a bizonyos hely, ahol megint az idegenvezetőnk a világ legtermészetesebb módján elmondta, hogy ez 800 méter hosszú, 350 méter széles, de eredetileg 150 méterrel magasabb volt. És akkor megkérdeztem, hogy és? Nem mondja, mi is? Hát mondom, és hova tűnt ez a 6 millió köbméter, 10 millió, 20 millió köbméter, 20 millió köbméter kő? Hát, hogy ezt nem tudják is, de ezzel senki nem foglalkozott. Tehát 20 millió köbméter meg kellett volna találni ott. Tehát ezt mondom, ez körülbelül 3,5 káosz piramisnyi kőmennyiség. Senki nem tudja megmondani. Le van csiszolva, Gabi, teljesen simára, abszolút simára le van a teljes felszíne, és onnan ezt a gigantikus mennyiségű anyagot eltávolították. Én elkezdtem utána számokat, és azt mondom, hogy semmi másra nem lehetséges, csak akkor, hogyha valami fajta földön kívüli technológia áll rendelkezésre. Innen egyébként utána eljutottunk Palenquébe. Palenquébe azt hiszem a múltkori adásban már volt egy bejátszás, amikor a Pakal király, ez nagyon jó, mert Pacalnak írják. A Pacal király, igen, tehát Pakal király, amin a 9 emelet mélyen található a Palenquébe az egyik ilyen templomnak a mélyen található a 4,5-szer, azt hiszem 3,5 méteres kőlap, amely, mit tudom én, 15 tonnát nyom, és onnan kihozni már nem lehet, azóta is ott tőzik lent, kihozni nem lehet, és azon található ez a legendássá vált űrhajós ábrázolás, tehát Erik von Däniken igazából a 70-es években ennek köszönhette igazából a sikerét, tehát ez volt az ábrázolás, amire azt mondta, hogy kérem szépen, ezen a képen egy olyan űrhajós látszik, aki ül egy széken, a hátul ilyen, mint hogyha a űrhajónak a sugarai törnének ki a hajtóműből, fog valamifajta olyan szerkezetet, ami számára egyértelmű bizonyíték arra, hogy itt jártak a földön kívüliek. Ettől délre egyébként még van egy pár terület, tehát van egy Kabak-Uxmal, meg van egy Chichen Itza nevű hatalmas nagy terület, ahol tényleg döbbenetes mennyiségű ilyen romot és ilyet találtak, és még azoknak a részeknek is volt szerencsém, mondom, fölmentem egy piramisra, elnéztem, Gabi, ameddig a szemmel látott a dzsungel, és mondták, hogy még ott is van egy templom, csak itt, ott is van egy piramis, ott is vannak falak, ott is vannak építmények, és akkor még lesérültek a falra. Megkérdeztem, azt mondták, hogy gigantikus, elképzelhetetlen munka, érted, hogy több tíz méteres földréteget kiszabadítani az őserdő fogságából, bennültek a gyökerek, vagy valami, és mindenki meg van róla győződve, hogy
hihetetlen sok rejtély, még ott van elrejtve. Na most akkor... Hajtsuk rá, már gondol... csak azért, mert operatőr kollégáim nagyon kíváncsiak az égbe levegő városokra, és arra mindenféleképpen időt kell szakítani. Előbb azonban, hiszen néhány azt hittem, már... hogy ennyire rá kell hajtani, hogy akkor ugorjunk, jó, ugrunk, igen? Nem ugrunk, hanem nagyon sokszor szó volt már korábbi műsorokban is a NASZKA vonalakról, ugyebár azt mondják, hogy űrhajó, leszállópálya, stb. Madárábrázolás van ott minden az ég adta világon, amit állítólag csak fölülről és repülő szerkezetről lehetett volna ilyen pontosan kimérni és megmutatni. Nézzük meg, és aztán meglátjuk, hogy hogyan megyünk tovább idővel, mert mint mondtam, nem vagyunk még időutazók. Nime. Kár. Ez a Nazca sivatag, a híres fennsík Peruban, Limától 500 kilométerre délre fekszik. Ha csak itt állunk a talajon, innen nézve egyszerűen homok és kősivatagnak látszik. Olyan a talaj, mint a vasúti sínek között. De a talajban vonalak húzódnak. Ezek hatalmas rajzolatokat adnak ki, mintha a vonalakat kikaparták volna. Normál esetben semmit nem látnánk. Itt láthatóvá tették ezeket a figurákat némi krétapor segítségével. A Nazca sivatagnál három dolgot kell megkülönböztetni. A figurákat ezt hívják labirintusnak, a benszülöttek pedig úgy nevezik las figuras. A vonalakat, ez alatt a keskeny vonalakat kell érteni, ezt úgy hívják las líneas. Ezen kívül a széles vonalakat. Ezek elhanyagolt kifutópályára emlékeztetnek. Egy ilyen szakasz hirtelen kezdődik és hirtelen végződik. Természetesen ezek nem kifutópályák, a helyiek mégis úgy hívják las pistas. Három dologgal kell tehát megismerkedni. Las figuras, las líneas, las pistas. A las líneas a leghosszabb keskeny vonal. Írd és mond 23 kilométer. Nyíl egyenesen húzódik homokon és köveken, hegyeken és völgyeken keresztül. De a rejtélyes Nazca sivatag két pontján a vonalak sugárirányból érkeznek és egybeérnek. Vagy azt is mondhatjuk, csillagformát adnak, ahogy minden irányból összefutnak. Nem tudjuk a magyarázatot, nem tudjuk, mi van alatta. Természetesen vége ásatásokat, de egy kevés nedvességen kívül semmit sem találtak. A Nazca sivatag az egyik nagy rejtély. Ezen a képen látják az egyik széles vonalat, las pistas. Tőle jobbra és balra a keskenyeket, las líneas. A látvány valóban megdöbbentő. Nem csoda, hogy az idők során számtalan elmélet született magyarázatul. 2-3 évente felbukkan egy újabb elmélet. Én legalább 20-at ismerek közülük. A könyvemben feljegyeztem őket az örökké valóságnak. Az egyik azt állítja, naptárral függ össze, de nincs benne semmi naptárszerű. Azt is mondták, hogy csillagászati alapja lehet, de ez sem igazolódott be. A leghosszabb, a pisztaszerű vonalak közül 3,8 kilométer hosszú. Hirtelen kezdődik és hirtelen ér véget. Az a gondolat, hogy ez földön kívüliek leszálló pályája lehetett, nem tőlem származik. A könyveimben nem is fordul elő. Azt valóban állítottam, hogy úgy néz ki, mintha repülőtér, vagy mintha egy elhanyagolt leszálló pálya lenne, de nem állítottam, hogy az volt. Nézzük az elméleteket. A közzétett legújabb elmélet szerint egy felvonulási útvonal lehetett. Szép kis felvonulási útvonal. Nem tűnik nagyon ünnepélyesnek. Tudod, itt csak az a nehéz egyáltalán beszélni is róla, mert ahogy említette a szerző, Erik von Däniken is, rengeteg elmélet van. Most ez olyan, hogy a sok bába közt elvész a gyerek, hogyha szabad ezt mondanom. Mindig az uralkodó vagy a legutóbbival foglalkoznak, pedig elég ősi a dolog. Hát igen, Dänikenként bocsánat a kifejezését, de nagy arc egyébként, hogy most itt elmondta, tehát azért védte a mundért, becsetét, tehát azt mondta, hogy hát én azért ezt még ezt mondtam, és utána ilyen szarkasztikus, hát magánélet, hogy hát felvonulási útvonal, most fönt a hegyek között, mit tudom, hány ezer méter magasságban, 2000 méter magasságban, felvonulási útvonal, 3,8 kilométer, ez tényleg mérhetetlen ostobaság. Egyébként nagyon sokan próbálták ezt a dolgot megfejteni, 2010-ben Dél-Amerikában voltunk egy ilyen körutazáson, hát egy ilyen egyének szervezet. Igen, hát de én sajnos arra nincs lehetőség, hogy megvizsgáljam, de legalább megnézem ezeket a dolgokat. Fölültünk egyébként egy ilyen kis repülőgépre, és ott repdestünk fölötte, én fölvettem kamerával, amit lehetett látni belőle. Van egyébként ott a területen egy űrhajós ábrázás, amit ott látszik egy kis figura, ott a fejé és rajta van egy sisak. Tehát amit egy ilyen kerek sisak van rajta, az is látható ott egyébként. Megnéztük ezeket
a jeleket, sokkal, de sokkal több van. Tehát a Gabi, szerintem még te se tudnád, komolyan nem tudnád elképzelni. Tehát én repültünk, és néztem, hogy hol kell keresni, mert vonal hátán olyan elképesztő mennyiségű vonalat alakítottak ott ki, hogy az tényleg van, hogy döbbenetes. Mellette, Nazca mellett van egyébként egy úgy hívják, hogy palpafenség. Uh-huh. Na most, amit itt a Deniken beszélt ezekről a különböző felszálló-leszálló pálya, ő most nagyon óvatosan fogalmazott, én nem mondtam, hogy ez ilyen leszálló pálya, de igen. Egyébként, amikor az egyik könyvében, vagy az egyik filmjében régebben benne volt, ha megnéznéd egy repülőgépről készült felvételen az Advanced légibázis, vagy ahol leszoktak szállni az űrrepülőgépek, és ott hogy jönnek a kifutópályák, majd mellé raknád egyébként ezeket a Nazca vonalakat, főleg, amit a legelén hihetetlen módon hasonlít. Na most Nazca mellett van a palpafensík, ott úgy jönnek ezek a vonalak, hogy képzeljél egy ilyen, mit tudom én, 30 méter széles, vagy 20 méter széles ilyen sávot, uh-huh. ami megy másfél vagy két kilométer, majd szikla, 100 méterre szikla véget ér. Uh-huh. Most ez, én ránéztem, ott volt, ezt csak akkor láttam, amikor elrepültünk felette. Én nekem teljesen egyértelmű volt, hogy onnan repülőgépek szálltak föl, tehát oda leszálltak, illetve fölszálltak. Semmilyen más cél nem volt, hogy kijöttek oda vele a sziklák végéhez, onnantól kezdve nem folytatódott. Elindult jó, egy picit emelkedett fölfelé, tökéletesen alkalmas volt arra, hogy onnan bármifajta olyan repülő szerkezet. Hát pláne, mert lefelé aztán nincs semmi. Így van. Mint egy repülőgép anyahajó, amikor pontosan, ami, pontosan erről van szó. És nagyon érdekes egyébként, hogy azt is tudni kell erről az egész dologról, hogy a nem olyan gigantikus űrhajók szoktak leszállni, illetve jelentek meg, amelyek nagyon sok mai sci-fi történetben is előfordulnak. Az anyahajók, azok ott maradnak a földkörüli térségben, onnan kis leszálló egységek szállnak le, és ezek a leszálló pályák erre a célra tökéletesen megfeleltek. Ez nem egészen idevágó kérdés, mert ez egy másfajta műsor, de ott a helybéliek, meg nyilván amikor elmentetek ott kis repülőgépes, stb. Mennyire használják ezt ki? Most ez turista látványosság is, azon kívül, hogy nyilvánvalóan egy nagy érdeklődésre tart számot. Hát azt mindenki tudja, hogy a világon az összes ilyen dolog turista látványosság. Tehát ha valaki elmegy Izraelbe és megnézi ott a Jézusnak a sírját, hát, az igen. Ugyanúgy, amikor kifizeti érte a 15 dollárt, akkor már tudja, hogy hát a Krisztus koporzsás sóját sem ütéz minden. Aztán ha elmegy a piramisoknál, akkor mi bementünk, ott voltunk a piramisok területén, oda jött két őr tevén, mondták, hogy akarunk-e fényképet készíteni, mondtuk, hogy ó, nagyon szívesen csináltuk, erre jött oda, hogy hát azért már baksis. Tehát azért ezt, én is szoktam. Na, azért mondom, tehát ezt gyakorlatilag mindenki kihasználja. Náluk ez nagyon érdekes, mert amikor felszállsz a repülőgépre, akkor ki kell lépned az ország területéről, illetéket kell te fizetned, komolyan. Elkérik az útleveledet, azért, mert felülök arra a kis repülőgépre. Tehát nagy üzletet csinálnak belőle, mert 80 dollár fejenként, tehát azért elég szép összeget kaszálnak. De igazából ők azt azért nagyon komolyan veszik. Mondjuk talán ennek egy picit ellen mondta, hogy van egy autó útjuk, ami éppen keresztül vezet a Nazca vonalakon, és ezt úgy építették meg, hogy minden vonalat félbevágtak, nem törődtek vele semmivel, de azok, akik ezt tényleg a szívünk viselik, azok nagyon komolyan veszik ezt, és próbálják megérni. Ezért kérdeztem tulajdonképpen, hogy nyilván van mindenhol egy idegenvezető, itt is, ott is, egy helybéli, mint ahogy említette, igen, például persze, a sofőrt az előzőekben. Igen, a Jézus, hogy, igen, Jézus hogy, személyesen. Igen, hogy szóval ők azon kívül, hogy megpróbálják a külföldi turistákat informálni, meg kihasználni anyagilag, stb. De ők azért a helybéliek hiszik ezt, szóval ők vallják, hogy vagy úgy gondolkoznak, hogy ez tényleg ott lehetett valami ismi? Ez nagyon érdekes, és nagyon-nagyon-nagyon jó a kérdés, egyébként, mert több helyen találkoztam úgy, hogy az embereknek egy jó része fogalma sincs erről, hogy ez most hogy történik. Akkor Egyiptomban voltunk, és a szállodából elmentünk a piramisokhoz, akkor előtte a portás olyan bőbeszéd, amikor megkérdezte, hogy mivel foglalkozol, akkor éppen még színes ufóztam, és mondom, hogy ufókkal. A portás elnézett, és mi az az UFO? Hát mondom, például itt van mellettetek a piramis, itt van a földnek, és nem tudod, mi az UFO, fogalmam sincs róla. Igen, hát de ellenben én azokon a helyeken, ahol elmentünk, az embereknek egy jó része, aki egyszerű földműves, az baromira nem foglalkozik, ezzel ebben igazad van, viszont nagyon sok olyan ember van, említettem már szintén régebben, hogy eljutottunk a Titikakatóhoz, és akkor azt mondta az ott régebben, hát persze, itt repdesnek föl alá az ufókok, érted? Nem ufók, hanem hogy idegen járművek repdesnek, leszállnak a víz alá, milyen érdekes, meg fölmennek, de ezt megint körülbelül úgy mondta, hogy most itt kiúszott egy csónak, vagy visszaúszott egy csónak. Na most néhányszor már tettünk utalást a Bibliára, és lehet, hogy a különféle ilyen tartalmú
című kiadványokat nem nagyon sokan olvassák. Értelek ez alatt science fiction irodalomtól kezdve mindent, de a Bibliát azért többé-kevésbé forgatják és forgatták is az emberek. Na most nem biztos, hogy rögtön rádöbbentek arra, hogy micsoda bizonyítéknak tekinthető dolgok találhatók meg a Bibliában, akár űrhajó, akár űrhajósok. És ezt azért mondom, mert itt az elején is már említettük, hogy bizony Ezékielnek is volt egy látomása, szándékosan mondom ezt a szót, és aztán most kiderül, hogy tényleg a Bibliában megjelölt űrhajó, vagy leszálló egység nevezzük akárminek, mennyire felel meg a mai tudomány követelményeinek? Hát egy NASA-nak volt egy Joseph Blumlich nevezetű tudósa, aki ismerte ezt a történetet, aki olvasta a Bibliát, szintén Bibliaforgató ember volt, megnézte ezt a történetet, és azt mondta, hogy szerinte neki valahogy olyan utánérzése volt, hogy ennek az egész látomásnak, az egész eseménysorozatnak a leírása kísértetesen emlékeztetett arra, hogy innen egy égből érkezett járműről volt szó. Sőt, hogy ezt még fokozni lehessen, ő úgy gondolta, hogy saját kutatásai szakértelme, illetve a kollégái segítségével modellezni is tudja, hogy miképpen nézhetett ki ez az űrjármű, hogy tudott repülni, honnan érkezett, miért érkezett, és Erich von Däniken pedig vette a fáradtságot, hogy Blumlich kutatási alapján, aki csak 2D-s formában, tehát rajzok formájában, illetve műszaki tervek formájában dolgozta föl, ő úgy döntött, hogy akkor készítsük el ezt egy 3D animáció formájában, hogy az egész világ lássa, hogy kivel is találkozhatott a bibliai időkben Ezékiel proféta. Igen, de én most csak az űrhajót említettem, pedig hogyha valaki visszagondol egy kicsit a Bibliában olvasható történetekre, akkor hát nála az is megtalálható, hogy kik szálltak le, és hogy néztek ki. Hát van egy kedvenc magyar szerzőm, aki nálunk is ilyen külső szerző, Gazdag Lászlónak hívják, aki hihetetlenül érzékeny erre a témára. Úgy tudom, egyetemi tanár. Így van, egyetemi tanár, aki a tudására nem lehet gond, de ő rengeteg ilyen cikket írt nekünk. Többek között a Biblia csodájában nagyon-nagyon sokat foglalkozott, és ő például megvan róla győződve, hogy amikor Mózes fölment a Sínai hegyre, akkor földön kívülektől kapott meg valamit, mert amikor visszajött és azt mondta, hogy égett az arca, az pontosan olyan, mint hogyha valaki valami fajta enyhe sugárfertőzés. Azért mondták, hogy mindenki menjen el onnan, távolodjatok el, mert aki oda fog érni, az sugárszennyeződést fog kapni. De ugyanez vonatkozott például a legendás Fridládára, amire majd vélhetőleg majd egy külön műsorban foglalkozunk ezek a dolgokkal, amit szintén arról szólt a történet, hogy megvoltak az utasítások, hogy nem lehetett hozzá közel menni, mert amikor vitték, valaki odalépett és megérintette, abban a pillanatban agyonvágta az áram. De azt is mondták, hogy voltan, akkumulátor. Bármi, ez lehetett adóvevőtől elkezdett, számtalan variáció van, de itt igazából az volt a lényeg, hogy itt is szerepelnek, tehát hogy rengeteg olyan leírás szerepel, amire ezt lehet mondani, az égő csipkebokorra meg van győződve, hogy az is egy ilyen fajta jelenség. Tehát rengeteg olyan szerepel benne olyan, hogy az idegérkező óriások, amiket említettem az előző adásban, hogy gyermeket nemzének földi asszonyoknak, ez azt mondja, hogy ezek lehetek azok az óriások, akik egy ősi civilizáció leszármazottai, akik esetleg sokkal tovább éltek, ehhez tartozik Noé családfája, tehát visszamenve az ősidőkbe, tehát nagyon-nagyon-nagyon sok nyomot találtak egyébként abban az időszakban, és hogyha valaki tényleg elolvassa a Bibliát, és veszi a fáradtságot, főleg mondjuk nem az eredeti szöveget, mert az nagyon-nagyon nehézkes, hanem az újabb fordításokat, vagy esetleg internetes formában is hozzáférhető, és rákeres bizonyos szavakra, akkor megtalálja ezeket a leírásokat, és tényleg elcsodálkozik rajta, és azt mondja, hogy húha, hát ez tényleg egy kicsit több, mint amit ott leírtam. Hát persze, mert most utolsó mondat, aztán nézzük az űrhajót, szóval akik megérkeztek, és akikről szó van a Bibliában, az hát egyértelműen most a szkafanderes űrhajósok, vagy robotok. Így van. De maradjuk inkább, szerintem ezek inkább a leírásokból inkább azt tűnik ki, hogy olyan közvetlen kapcsolatfelvétel volt, olyan szövegeket hallottak, még instrukciókat hallgattak meg, amit inkább nem hiszem, hogy robotoktól kaptak, természetesen nem kizárható, de én úgy gondolom, hogy abban az időszakban intelligens robotok vagy intelligens lények ültek azokban a járművekben, ami az égből érkeztek. Na nézzük akkor Ezékiel űrhajóját. Itt van Ezékiel az embereivel, akikkel együtt neki is keményen dolgoznia kell a babilóniaiak utasítására. Egyszer csak nagy zajt hallott. Északnyugatról a felhők közül. A föld körül mozgó anyaűrhajóból időközben kirepült a szállító jármű.
A szállító szerkezet elérte a Föld légkörét. Nyugalmi állapotba került egy torlósugár hajtómű segítségével. Ekkor szálltak ki a helikopter egységek. Csak itt, a légkörön belül jöttek mozgásba, és ekkor lehetett hallani a nagy robajt. Ezékiel hallotta a zajt, látta, mint egy repülő szerkezet leereszkedett a dolgozó férfiak közé. Természetesen megijedt, földre vetette magát. Ugyanitt tettek a társai is. Mindenki a földön feküdt. Fújt a szél, szállt a homok. Ezékiel egy pap volt a templomban. Először azt hitte, ez lehet az isteni kinyilatkoztatás. Ő merészelt elsőként felállni, hogy tisztelettel köszöntse az urat. Az éles elméjű Ezékiel hamar felismerte, hogy ez itt nem az Isten, ez valaki más. A könyvében ezután leírt minden részletet, amit csak látott. Látott egyenes lábakat, amik úgy ragyogtak, mint a csiszolt fém. Látta és hallotta azokat a különös szárnyakat. Ezek olyan zajt csaptak, amit csak a mennydörgés vagy egy hatalmas víztömeg robajával hasonlítható össze. Azt is megfigyelte, hogy nyugalmi állapotban a szárnyak lefelé lógnak. Mindezt négyszer is leírja. Legnagyobb megdöbbenésére megpillantott egy olyan kereket, amilyent még soha nem látott. Az ő idejében a kerék előre és hátrafelé mozog, de ez itt olyan, mintha egy kerékben lenne több más kerék is. És mozgás közben látta, hogy a kerék mind a négy irányban tud mozogni, anélkül, hogy elfordulna vagy megdőlne bármelyik irányban. Ezek után megragadták Ezékielt, felemelték a magasba és beültették a másodpilóta helyére. Elindultak. Érezte a nyomást emelkedés közben. Azt írta, az Úr keze ránehezedett a mellemre. Nem tudta, hogy hová viszik. Ezt írta, elvittek engem egy nagyon-nagyon magas hegyre. Kétszer is hangsúlyozta. Ha azt írta, nagyon-nagyon magas hegy, biztosan nem egy kis dombra gondolt, hanem egy igazán nagy hegyre. Ekkor a lába alatt, mintha egy kis város bukkant volna fel, ennek közepén pedig, mintha templom állt volna. Gyorsan tisztáznunk kell még, hogy évezredekkel ezelőtt mit értettek a templom fogalma alatt. Mindig az istenek építménye volt. Egy épület az istenek számára földi tartózkodásuk idejére. Az emberek szolgálták ki őket, de csak ha tiszták voltak és kellő távolságból. Ezékiel maga is benn ült a szállító járműben. Észrevette, hogy a szerkezet, az úgynevezett Isten dicsősége a templom fölé repül, és megfelelő helyen leereszkedik az épület belsejébe. A különösen jó megfigyelő Ezékiel azt is érzékelte, hogy a szárnyak, vagyis a helikopter rotorjának szárnyai által keltett zaj az épületben sokkal nagyobb volt, mint kint a sivatag felett. Ez teljesen érthető. A falak visszaverik a hangot és felerősítik azt. Végre minden leállt. Ezékiel kiszállhatott. Egy idegen állt előtte csillogó öltözékben, és köszöntésképpen gúnyos hangon szólt hozzá. Embernek fia, van szemetek, és mégsem láttok. Van fületek, és mégsem hallotok. Ezután az idegen hirtelen egy mérőlécet varázsolt elő az ujjai közül, vagy más fordításban mérőszallagot. Valamilyen eszközt méréshez. Megparancsolta Ezékielnek, hogy mérje fel az egész templomot. Ezékielnek volt bátorsága visszakérdezni, miért kell ezt tennem, miért kell felmérnem az egész templomot. Az idegen pedig mosolyogva válaszolta, ezért hoztunk ide, hogy ezt elvégezz. Érdekes, hogy Ezékiel a történet közepén abba hagyja a mesélést. Ezékiel könyvét nem fejezték be, de ameddig most elmondtam, könnyen utána nézhetnek a Bibliában. Az idegen felméreti Ezékiellel az egész templomot, ő pedig azt kérdezi, miért kell ezt tennem? Mi is feltesszük ezt a kérdést, miért volt erre szükség? Évezredekkel ezelőtt földön kívüliek egy csoportja érkezett a földre. Úgy képzelem el őket, mint a mai néprajzkutatókat. Megfigyelik az embereket. Természetesen megtanulják a célcsoport nyelvét. Megfigyelik, hogyan élnek, mit csinálnak. Barátságosan néhány jó tanáccsal látják el őket az eljövendő civilizáció számára. Néhányukat kiválasztják és magukkal viszik az anyaűrhajóra. Lásd Ábrahám történetét, az ősi indiai szövegeket, amik az égbolton lebegő városokról szólnak. Később visszaviszik az embereket. Ez történt Ezékiellel is.
Nem anyaűrhajóra vitték, hanem egy nagyon magas hegyre, egy karbantartó állomásra. Itt megparancsolták neki, hogy mérje fel ezt az épületet. Mire volt jó mindez? Visszavitték a társai közé. Azok mind azt hitték, Ezékiel isteni kinyilatkoztatásban részesült. Az Isten hívta magához. És most megint itt van. Izgatottan kérdezgették. Hol voltál? Mit csináltak veled? És Ezékiel elmesélte nekik első repülését. Elmondta, hogy hol volt, és hogy egy templomot kellett felmérnie. Nézzétek, mondhatta, itt van nálam minden adat. Mivel az emberek azt hitték, hogy valami isteni küldetésről volt szó, és mert Ezékiel maga is főpap volt a templomban, elhitték, amit mondott, és mint fontos beszámoló bekerült az emberiség legnagyobb dokumentumába, a Szentírásba. És ez volt a célja az egész játéknak. Ez nem nagyon van mit hozzátenni, de egy mindenféleképpen megragadta a fantáziámat. Most függetlenül attól, amit elmondott itt Déniken, meg egyáltalán, hogy mi hol történt, de az, hogy egy hegy, egy magas hegy, egy hegycsúcs, hogy hozható vízszintes állapotba. És aztán ott fölépül a karbantartó műhely, város, akármi, akármi. Bocsánat, de akkor képzeljék el a nézők, hogy ugye így van egy hegy, itt van a hegy, és akkor egyszer csak valamilyen módon így a tetejét levágják. Hát hogyan? Kik? Mondta Álmán. Hát ez pontos ugyanúgy, amit én elmondtam. Még egy utalás. Deniken egy nagyon fontos dolgot azt mondta, hogy ez azért történt, és azért írták le, és azért kérték meg ők, hogy menjen oda, csinálj meg ezt az egészet, hogy ez utána belekerüljön ebbe a bizonyos nagy könyvbe, amit Bibliának nevezünk, és ez megmaradjon az utókor számára. Biztosak voltak benne, hogy ez egy olyan forrás, amiben megőrizhetik ennek a látogatásnak az emlékét. Na, jöjjenek akkor végre a lebegő városok, ami nagyon sokunknak a kedvence, mert minden esetre ezek az ősi indiai iratokban található feljegyzések, ugye? Az ó indi iratokban fordulnak először, elő vimánáknak nevezik ezeket az ébi repülő szerkezeteket. Ennél plasztikusabb, ez még ennél is sokkal egyértelműbb, mint amit most néztünk az ezékerülőjével kapcsolatban. Ezek tökéletes leírását adják égben lebegő városoknak, űrhajóknak, csatázűrhajóknak, űrcsatáknak, űrfegyvereknek, űrhajósoknak, egymással torzsalkodó, ideérkező látogatóknak. Ezt nem lehet félreérteni. Bármelyik más dologban beszéltünk róla, Gabi, hogy azt mondtad, hogy igen, erre rá lehet fogni, ezt erre rá lehet mondani, ezt, na erre nem lehet semmit rámondani. Ilyet egy egyszerű halandó 5-8-10 ezer évvel ezelőtt egyszerűen nem találhatott ki, anélkül, hogy ne látta volna valóban az égben ezeket a szerkezeteket, és ez alapján ne rögzítette volna meg az utókor számára. Nézzük. Az ősi indiaiak azt állítják, leírásaikban is az szerepel, hogy három város lebeg köröz a föld körül az égbolton. Azt kérdezik, miért nem hívták ezeket egyszerűen űrhajónak, anyahajónak? Ilyen szavuk nem volt. Úgy hívták ezeket városok az égbolton. Ezekre szerettek volna feljutni? Nem. Tudatosan használják az égbolt kifejezést, és nem a mennyországot. A mennyország az örök boldogság helyszíne. Ide kívánkozik mindenki halála után. Az égbolt a felettük lévő tér. Tehát három város mozgott az égbolton felettük, ahonnan kisebb járművek érkeztek a földre. Az ősi indiaiak ezeket a kis járműveket vimanáknak nevezték el. Egy-egy ember megkapta azt a privilégiumot, hogy az istenekkel együtt felszállhatott a vimanára, és elrepülhetett velük együtt az égbolton lebegő városokba. Ott az ősi források szerint oktatásban részesültek az emberek, és ezután visszavitték őket a földre. Ha ez igaz, akkor ennek valami nyoma kellett, hogy legyen, mert biztosan tanultak valamit, ami nem következik az evolúcióból. Ismerünk ilyen példát, emlékezünk a föld geometriájára. Olyan precíz leírások maradtak fenn arról, ahogy a vimanák megérkeztek az égi városokba, hogy számítógépes animációval sikerült ábrázolni a leírtakat. Nos, amit itt látnak, nem kitaláció.
Nem Erich von Däniken fantáziájának szüleménye, hanem pontos leképezése az ősi indiai szövegekben található leírásoknak. Végül az ősi indiaiak azt is leírják, hogy az istenek vitáztak, veszekedtek egymással. Háború tört ki a világűrben. Az egyik űrhajó, amit ők nem űrhajónak, hanem égbolton lebegő városnak neveznek meg, megsemmisült. Ezt a földiek úgy látták, mintha sok tízezer csillagrészecske hullott volna az égből a földre. Hát ez egy a sok közül, de van valamilyen másfajta feldolgozás is? Igen, hogy a Däniken is többféle módon feldolgozza ezt a témát, régebben is. Most egyébként az újabb variációt láttunk, ezen a 3D animáción jobban lehetett látni, de volt neki egy másik, egy kicsikét részletesebb feldolgozása ugyanerről a témakörről. Az következik. Kedves nézőim! Nagyon-nagyon régen történt, hogy mikor, azt pontosan senki sem tudja. Én nagyjából 6000 évvel ezelőtt veteszem azt az időt, amikor a jó öreg föld körül óriási űrhajók keringtek. Hogy ezt honnan veszem? Az ősi India a forrás. Az indiaiak szorgalmasan írtak, és sok óint szövegben részletesen le van írva, hogy évezredekkel ezelőtt óriási űrhajók keringtek a föld körül. Az óindek ugyan nem űrhajónak hívják ezeket a szerkezeteket, hanem égi városoknak. Nem volt szavuk az űrhajóra. Hirtelen bukkantak fel ezek a gépezetek, és egy nap az égi városokból kisebb járművek érkeztek a földre. Az óindek vimanáknak hívták ezeket a járműveket. És olyan pontosan írták le őket, hogy lehetséges volt az óind szövegeket repülőmérnökökkel mondatról mondatra elemezni. Tudni akartuk, hogyan képzeljünk el egy vimanát. És ez itt az eredmény. Ma is különböző repülőgép típusok vannak. Mindenki ismeri a helikoptereket, jumbojeteket, egymotoros kisgépeket, a helyből felszálló gépeket, és ez Indiában is így volt. 18 különböző vimana fajtáról tesznek említést. Az A4-es vimanát tökéletesen hangtalannak írják le. Az emberek megrémültek, amikor a derült égből óriási árnyak vetültek a völgyekre. Az állatok elbújtak, a madarak elnémultak. Előfordult, hogy ezek a gépek leszálltak, és magukkal vittek embereket az égi városokba. Azután azt olvassuk egy óind iratban, hogy az istenek háborúzni kezdtek. Három ilyen égi város tűnt fel. Izzó sugarakat figyeltek meg, a városok megsemmisültek. És a földről ez úgy nézett ki, mintha tízezernyi hulló csillag lett volna az égen. Most azt kérdezhetik, hogyha ez így volt, ha néhány embert magukkal vittek az égi városokba, ha ott oktatták őket, nyomot kellett volna hagyniuk a földön is. Végül is van nálunk evolúció, fejlődés történet. Nem csak biológiai értelemben, de technológiaiban is. Ezért beszélünk technikai haladásról. Mindent, amink van, ki kellett találni, fel kellett fedezni, próbálgatni, tesztelni. De ha évezredekkel ezelőtt odafönt az űrhajókban embereket oktattak, akkor ők olyan dolgokat hoztak volna magukkal, amelyek mögött nem áll technológiai fejlődés. Olyan dolgoknak kellene fölbukkanniuk, amelyek nem illenek a technikai evolúcióba. És mi a helyzet? Vannak ilyen dolgok? A bolygónk tele van ilyenekkel. A
Azt hiszem, kedves nézők, nem marad más hátra, mint itt az utolsó egy-másfél percben. Egyrészt illendően elköszönjünk Szűcs Roberttel együtt. Másrészt pedig egy kicsit, ha furcsán is hangzik, de azért azt megígérhetjük, ugye, hogy a jövő alkalommal, egy hét múlva földönkívülieket látunk vendégül itt a stúdióban. Hát, ha nem is a földönkívülieket, de a nyomaikat mindenképpen megmutatjuk önöknek. Képileg. Képileg és szavairag is. Szóban és képben is. Az előbb elmondtad, hogy annyi felé jártál a világban meg, hogy még UFO-t is láttál, de még földönkívülivel nem találkoztál, ugye? Nem, de UFO-t egyébként már otthon a házamnak a kertjéből is fotóztam, vagy videóztam egyébként fényes nappal, halálkomolyan mondom. Utolsó fél percben azt szokták mondani, hogy tulajdonképpen a földön kívüliek köztünk élnek. Hát akkor egyet igazán meghívhatnánk. Bocsánat, és még egy nagyon fontos dolog. A kutatásnak egy része azt állítja, hogy a bibliai időkben, illetve a preosztorikus időkben itt voltak a földön kívüliek. Azonos a genetikai anyagok felünk, keveredés történt a két faj között, és a mostani UFO-s eltérítések hátterében az áll, hogy ide jönnek a földön kívüliek, és vizsgálnak bennünket, hogy hol fedezik fel a saját fajuknak a genetikai nyomait bennünk. Hát erről is fogunk beszélni. Megköszönjük megtisztelő figyelmüket, tehát találkozunk a jövő héten, pénteken este 9 óra körül a viszontlátásra, a viszonthallásra. A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin.